hogy valaki tetszik, megbököd, visszabök. Székelyföldön is van ilyen, hogy megbökés, csak ott késsel csinálják. És nem a szimpátia jele, ugye? Így azért lett a Facebook menő, mert az Iviv nem tudott ilyeneket, az Iviv hülyeséget kérdezett. Anyám beölött engem Iviven, Iviv megkérdezte tőlem, hogy honnan ismered anyádat. Van egy közös ismerősünk, apám. Na, de Facebookkal történt, hogy itt Pesten egy ilyen buliba találkoztam egy lánnyal, és ő megkérdezte tőlem, hogy nálatok Erdélyben van Facebook. Mondtam, már nem. Itt van Erdély, és így jött a Facebook, és kikerült el. Igen. És kíváncsi volt, hogy mi lesz a beszélgetés vége. Mondtam, hogy nem, nincs nálunk Erdélyben Facebook. És akkor mivel külditek az üziket egymásnak? Postagalambal. És mit küldötök, ha meg akarjátok egymást bökni? Hát, bikát csezd meg. De Facebookon vannak még ilyen érdekes dolgok, hogy bejelölnek ugyebár téged kocsmák, fesztiválok, és engem bejelölt valami, nem tudom, hogy ez jó vagy rossz, csak úgy elmondom. Engem bejelölt a Calvin temető. Úgyhogy most egy kicsit aggódok, megnéztem, kicsit mindig lassabban esik le neked, de nem baj. Pedig te ülsz a legközelebb. Most megnéztem Calvin temető, érdeklődések köre, férfiak, nők, benne vagyok. És van ilyen, hogy feltöltetsz fényképeket, és én feltöltöttem egy képet, ahol én és előtt barátom nézzük a lovat, és egy lány, Barbie hozzászólt, hogy de lennék én a ló. Hát vegyél egy nyerget, nyargalját. Nem akarom én elrontani, de a legjobb, és ez a záró gondolatom tulajdonképpen, hogy vannak ezek a csoportok a Facebookon, hogyha egyet értesz egy csoporttal, annak az elveivel, akkor csatlakozhatsz egy csoporthoz. Én csatlakoztam az egyikhez, mert jó poénnak tűnt, csatlakoztam az eddig nem szeretkeztem kecskével csoporthoz. Most már nem tűnik olyan jó poénnak, de nem merek kilépni. Mert az minimum gyanús lenne, hogy minden barátom megkapna, hogy Bálint Ferenc kilépett az eddig nem szeretkeztem kecskével csoportból. Bálint Ferenc change his relationship status to goat fucker. Én visszatérnék azért a velekedésekhez, hogy hát én miért nem velekedtem még, mert hogy cserkész is voltam. Volt-e valaki cserkész innen? Senki. Titkolják, én is titkoltam volna. Azt hittem, hogy azért álltam be, azt hittem menő a lányoknál, de nem. Elég hamar rájöttem. Mi a férfiasságot könyvekből tanultuk. Na most így a fiatalabb hallgatóknak mondom, hogy a könyv az olyan, mint a laptop, csak nem kell egér hozzá. Hanem így igazából így touchpaddel scrollozol. És de áram se kell hozzá, mert miközben scrollozol a touchpaddel, meg kell nyald az ujjadot is. Hát igazából ilyen bioenergiával működő laptop, így kell elképzelni. Amúgy a könyv pont olyan, mint a laptop, mert becsukod, standby marad, kinyitod, megy tovább, ugyanott. Ott, úgyhogy... Köszönöm. Most mi a Vinettu című könyvből tanultuk a férfiasságot, ezért volt késünk, de barátnőnk nem. Nem azért, mert hogy bénák vagyunk, ezzel magyaráztuk, neki se volt, még a cserkész táborokban sem csajoztunk, pedig ott is voltunk. Abban az volt az érdekes, hogy már középiskolások voltunk, de még mindig alkoholtilalom volt a táborban, ezért néhány nap után nagyon furcsa játékokat kezdtünk el játszani. Az egyik ilyen játék volt a hálózsákban futás. Az egyszerű volt, ketten voltatok egy csapatban, az egyik felhúzott egy hálózsákot magára, csak így a lába lógott ki belőle, és volt egy ilyen akadálypálya, a másik pedig hanggal irányította, hogy most jobbra, most balra, gyorsíts, és végig kellett futni meg vissza. Én kósával kerültem egy csapatba, biztosra mentünk, legszuperebb hálózsákja volt, szülei maszekoltak, Németországból hozták a hálózsákot, onnan volt, úgyhogy én vele voltam, ő húzta a hálózsákot magára, azt akkor nem tudtuk, hogy annyira szuper a hálózsák, hogy hangot is szigetel. Ennek ellenére győzni akartunk, és én kiabáltam Kósának, hogy ne arra a csűr van, vigyázz, jobbra egy kicsit, jobbra. Hát nem hallotta, úgyhogy rohant tovább. Úgy idő után többieknek kezdtem kiabálni, hogy fogjátok le, fogjátok le.
De hogy a többieknek vagy hálózsák volt rajtuk is, vagy ők is kiabáltak, tehát nem futott senki utána, úgyhogy én kezdtem el szaladni utána, nos, ő jobban futott, mint én. Tudjuk, hogy azért nálunk legalábbis a csűrt kőből építik. Ezt a csűrt, ami kifejezetten kemény kőből építették, 2 méterig, tehát Don Quixote elbújhat a szélhamalmaival, úgy megtámadta a csűrt Kósa. A csűr is meglepődött, hogy nem áll. Úgy pattant le, mint egy pingpong labda, és előhaláztuk a hálózsákból, és egy kérdése volt, nyertünk. Törött orral, mondom, igen, egy fuvart a sürgősségre. Mentem vele, mert csapattársa voltam. Ott vagyunk, veszi fel az adatokat a doktor, hogy neve, igen, Kósa László, rendben. Mi történt? Most Kósa egy nagyon vallásos ember volt, szinte mint nagymamám. Nagymamám annyira vallásos, hogy rózsafűzérrel fogja a Mária rádiót, azt hallgatja egész nap. Kósa is vallásos ember volt, úgyhogy nem akart hazudni, de az igazat sem akarta elmondani, úgyhogy azt mondta, hogy megütöttem magam. Ezt így leírta az orvos, kérdezte, hogy megverték? Nem. Meg kell mondania, hogyha megverték, mert tudnunk kell, nem mondjuk el senkinek. Nyugodjon meg. Megverték? Nem. Hát akkor mi történt? Bicikli baleset? Nem, gyalog voltam. Leírta az orvos. Hát akkor mi történt? Neki mentem egy csűrnek. Aha, igen, leírta az orvos. Éjszaka volt, hogy nem látta a csűrt? Nem, ma délután 2-kor. Köd volt, hogy nem látta a csűrt? Nem, tiszta idő volt. Hát akkor mitől nem látta a csűrt? Erre így immel ámmal Kósa. Volt a fejemen egy hálózsák. Az orvosnak szétterjedt a mosoly az arcán, láttuk, hogy ő is volt cserkész, érti, milyen játékot játszottunk, kitöltötte a papírokat, 2. emelet, balra az első ajtó, felmentünk, mit írtott? Pszichiátria. Úgyhogy göröngyös, de egyenes út vezet a cserkészettől a pszichiátriára. Köszönöm. A következőkben egy sajnos, vagy hál' Istennek nézőpont kérdése, divatos témáról lesz szó, mégpedig a szingli létről. Szerencsére én konkrétan nem tudom, ez mit jelent. Sokkal jobban örülök annak, hogy a humor műfajban már nem csak előadók között, hanem szerzők között is már előre törnek a hölgyek. Egy Szingli naplója című monológ írója, a sketchpályázat egyik nyertese, Szántó Rita. Előadja Hernádi Judit. Kívánlak, írta Béla SMS-ben. Azután 10 perccel, hogy elváltunk, és azután 1 órával, hogy végleg megnémult. Ennek én voltam az oka.